Tedd a kezed a képernyőre. Árad az energia. Fernando! Lehet egy teljesen értelmetlen mediterrán csapkodást csinálni. 8-as, 5-ös. Fernando! Buonit! Antico, romantico, romantico. Alterale! Frutta! Good morning, sunshine. Body, body, fire, fire. No drink, no smoke. Body, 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 fire, fire. No smoke. Mindenképp ilyen kócosan kell, igen. Monsieur le Buffon en têtu. La personne amateur têtu. Arster, oui. Pardon, assiamatate, fait pour du temps. Le PC pipetta en jeu, la pipetta en soirée. A T-ból jelei azért mutatkoznak rajta. Zima. Menjek innen? Zimanko. 17-es. Спожимня справужназне стажіння зиманку. Я жі права, я не скавня. Циклонка пожута. Антициклонка пожика пожозня. Ну, жі спожаю, пожозка. Конечно. Маленька. Пачка, не стажу, пажа. Ez jó mondom, a gyógyítás nem értesíti a kezelést. Küldöm az energiát. Tegye a kezét a képernyőre. Szólnak a dobok. Egy hátas dobok. A test minden része, a te tested része, az én részem a testem, a te részed a te tested. Ne völgjetek, mert én is hallom.